Kedves gyerekek, szülők, kedves családok és kedves mindenki, aki nézi a mai gyerekisten tiszteletet. Erősvár a mi Istenünk, szeretettel köszöntelek benneteket 60. vasárnapján. Ez a szám arra mutat, hogy még bizonyos értelemben 60 napunk van húsvétig. Egy új időszak kezdődik az egyházban, innentől kezdve húsvét ünnepe, Jézus Krisztus feltámadása felé tekintünk. Ezt az ünnepet böjt előnek is hívjuk. Ez az időszak még a farsangi időszaknak a része, de már előre mutat arra, hogy nem sokára kezdődik a felkészülés húsvétra. Erről szól majd a mai családi gyerekisten tisztelet is, és így kezdjük az Isten tiszteletünket azzal az énekkel, amit már korábban is tanultunk, a zarándok énekből való Miért kullogsz még a kő felé, a 62-es ének, de kivetítve is látjátok, majd biztatlak titeket, hogy énekeljetek velem. Legyen az Isten tiszteletünk az Atya, a Fiú és Szentlélek nevében. Amen. Tegyük össze a kezünket, hajtsuk meg fejünket, imádkozzunk. Mennyei Atyánk, köszönjük neked mindazokat az ajándékokat, amelyeket nekünk adtál az életünkben. Köszönjük a családunkat, a barátainkat, a játékainkat, mindazokat a tárgyi dolgokat, amelyeket használunk a hétköznapjaink során. Köszönjük a jó élményeket, és azt is, hogy megőriztél bennünket a járvány időszakában. Kérünk téged, hogy bocsáss meg nekünk azt, amikor engedetlenek, rosszak, türelmetlenek, nyafogósak, bizalmatlanok vagyunk. Te látod, hogy mikor vannak rossz napjaink, kérünk téged, légy ilyenkor is velünk, és bocsáss meg azt, ha fájdalmat okozunk neked és másoknak. Köszönjük, hogy hozzád mindig odafordulhatunk, és hogy te Jézus Krisztusért megbocsátasz nekünk. Kérünk téged, hogy légy velünk a mai Isten tiszteletünkön is. Amen. A következő énekünket biztosan ismerik azok, akik korábban már néztek minket, vagy itt voltak az októberi alkalmon. Mélységeknek mélységéből. Ezt fogjuk énekelni.
Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. A Bibliában sok történetet találunk arról, hogy Isten hogyan teremtette meg a világot, az embert, illetve hogy hogyan ismerkedett meg az emberrel, és hogyan kísérte végig a népét a történelem során, különböző szakaszokban, a pusztai vándorláson keresztül, majd pedig miután letelepedtek, hogyan épültek társadalommá, várossá. Királyok is váltakoztak az izraeli nép Isten népének az életében, majd volt egy nagyon nehéz időszak, amikor fogságba vitték őket, de onnan is hazatértek, és újra kezdték az életüket, újra építkezésbe fogtak, és felépítették nem csak a gyülekezetet, hanem a közösséget is. Erről szólnak az ószövetségi történetek. Az új szövetségben pedig azzal indul az új szövetség, hogy Jézus Krisztus születéséről olvasunk, majd pedig azokról a történetekről, amik elmondják, hogy Jézus hogyan élt, merre járt, kikkel találkozott, hogyan gyógyította és tanította az embereket, illetve hogy hogyan halt meg, támadt fel, majd pedig ment vissza az Atya Istenhez a mennybe. Azt gondolnánk, hogy a Bibliában csak történetek vannak, de ez nem így van. Vannak más írások is, például levelek. Hiszen Jézus Krisztus mennybe menetele után az emberek elkezdtek gyülekezeteket építeni, ahol a gyülekezetekben a különböző embereknek beszéltek arról, hogy Jézus mit csinált és miket tanított. Elkezdték hirdetni Jézus Krisztusnak a tanításait, az ő halálát és feltámadását. És az első gyülekezetekkel a gyülekezetek vezetői levélben tartották a kapcsolatot. Volt egy Péter nevű apostol, aki 2 levelet is írt a Bibliában, és én ma nektek az igehirdetéshez Péter második leveléből szeretnék egy részletet felolvasni. Lehet, hogy kicsit bonyolult lesz majd, de el fogom magyarázni, hogy miről szól. Ezt írja Péter a gyülekezetnek. Levetve tehát minden gonoszságot, álnokságot, képmutatást, irítséget és rágalmazást, mint újszülött csecsemők. A hamisítatlan lelki tejet kívánjátok, hogy azon növekedjetek az üdvösségre, mivel megízleltétek, hogy jóságos az Úr. Járuljatok ő hozzá, mint élő kőhöz, amelyet az emberek ugyan megvetettek, amely azonban Isten előtt kiválasztott és drága. Ti magatok is, mint élő kövek, épüljetek fel lelki házzá, szent papsággá, hogy lelki áldozatokat ajánljatok fel, amelyek kedvesek Istennek, Jézus Krisztus által. Amen. Ahogyan hallottátok, csecsemőkhöz, pici, újszülött gyerekekhez hasonlítja a levélnek az írója a keresztény, Krisztust követő embereket. És ahogyan édesanyánk szoptat bennünket, és az anyatejből tudunk táplálkozni, hogy erősödjünk, növekedjünk, Isten igéje is, Istennek a szava, az Istennel való beszélgetés is valahogyan így táplálja a lelkünket, így erősít meg minket. A csecsemők pici babák, védtelenek rászorulnak a szüleiknek a védelmére és segítségére, és mégis mennyire fontosak, hogy ők a példák a felnőtt emberek számára is, bizonyos szempontból. Arról beszél a levélnek a szerzője, azt mondja annak a régi gyülekezetnek, ami ma is nagyon fontos nekünk, hogy a rossz dolgokat hagyjuk el. Ne legyünk gonoszak, ne legyünk rosszindulatúak egymással, ne mutassuk azt, hogy szeretjük a másikat, hogyha közben meg azt gondoljuk a szívünkben, hogy a másik nem is olyan jó, és igazából nem is szeretjük őt. Ezt hívjuk képmutatásnak, amikor mást mutatunk, mint amit valójában érzünk. Arra tanít minket ez a pár gondolat, hogy legyünk őszinték. Mondjuk ki azt, amit gondolunk, de figyeljünk mindig a másikra, és gondoljunk arra, hogy vajon hogy esik a másiknak az, amit elmondunk. De nem mutassunk mást, mint ami igazán a szívünkben van. Óvodában és iskolában ez az időszak most a farsang időszaka. Farsangkor beszoktunk öltözni. Hoztam itt nektek egy csomó dolgot, ami egy kicsit szemlélteti, hogy mi is az a farsang,
Én azért most nem készítettem magamnak nagy jelmezeket, nem leszek se királylány, se pillangó, se szuperhős, csak egy állarcot hoztam. Ilyet lehet, hogy ti magatok is készítettetek már. De még mielőtt az állarcot megmutatom, a gyertyánkat elfelejtettem meggyújtani az elején. Biztos emlékeztek, hogy Isten tiszteleten mindig szoktunk gyertyát gyújtani, így most már jobb. Nem csak ilyen farsangi állarcot hoztam, hanem egy állarcot a Velencei Karneválról is. Lehet, hogy hallottatok erről, ez egy nagyon egyszerű állarc. Vannak olyan állarcok, amik sokkal díszesebbek, de ez is a mulatságnak, a jó érzésnek és az örömnek a jelképe tud lenni. Hoztam egy ilyen trombitát is. Nem csak szilveszterkor, hanem ezeken a mulatságokon is szokták ezeket használni. Így fejezi ki az ember, hogy most nagyon boldog és nagyon örül. De hát miért kell ennyire boldognak lenni, és miért kell ennyire örülni? Van olyan időszak, amikor nem szabad örülni és boldognak lenni? Hát ez a mai nagy kérdésünk. Ugyanis a farsang után következik a böjtnek az időszaka, amikor húsvétra készülünk, és a felnőttek ilyenkor, és hát a fiatalabbak, a gyerekek is bekapcsolódhatnak ebbe, az emberek egy kicsit visszafogják magukat. Például van, aki úgy böjtöl, hogy ha nagyon szereti az édességet, akkor egy kis időre nem eszik. Nem azért, hogy utána soha többet ne egyen, hanem ezt megvonja magától, és amikor arra gondolna, hogy de jó lenne egy csokit megenni, akkor inkább nem eszi meg, hanem imádkozik és átgondolja, hogy talán most jobb egy kicsit tartózkodni ettől. És utána majd, hogyha véget ért ez a felkészülő, kicsit feltöltő időszak, akkor majd megint teszünk olyan dolgokat, amiket nagyon szeretünk. A böjti időszak nem csak az evésről, illetve leginkább nem az evésről szól, hanem a lelki felkészülésről, hogy megpróbálunk kicsit többet odafigyelni Istenre. Hoztam egy másik szobrot is, egy gondolkodó embert, ami nagyon jól szimbolizálhatja ezt a magunkba figyelést és a sok imádságot, a sok beszélgetést Istennel. Mert ez az időszak arra készít fel bennünket, hogy húsvétkor igazán őszintén és boldogan tudjunk örülni Jézus feltámadásának, annak, hogy Isten Jézusért megbocsátotta a bűneinket, és örök életünk lehet. Erről szól ez a bizonyos felkészülési időszak. És amit itt mondani szeretnék nektek ezzel kapcsolatban, hogy sokszor azt érezzük, hogy ellentét van a jókedv, a mulatság, az öröm között, és a felkészülés, a böjt, a bűnbánat között. Lehet, hogy ezt még egy kicsit nehéz megérteni, de jó, hogyha erről egy picit gondolkodunk már most. Azt szeretném mondani ezzel kapcsolatban, hogy szerintem elfér a kettő egymás mellett. Lehetünk jókedvűek, és közben figyelhetünk sokat Istenre, imádkozhatunk sokat, olvashatunk sokat Bibliát. Az sem baj, hogyha a böjti időben egy kicsit visszafogjuk magunkat. Az is jót tehát, és segítheti a felkészülést. De ez nem azt jelenti, hogy farsankor mindent meg kell csinálni, amit majd böjtben nem lehet, mert hát az milyen rossz, hogy akkor vissza kell fogni magunkat. Akármit csinálunk, nagyon örülünk, vagy kicsit csendesebbek vagyunk, és többet imádkozunk, az a lényeg, hogy őszintén tegyük. Amikor örülünk, akkor örüljünk tiszta szívből, amikor pedig egy kicsit befelé nézünk, csendesek vagyunk, és imádkozunk, többet beszélünk Istennel, akkor tegyük azt is jó érzéssel, örömmel, szívesen. És így akkor nem lesznek ilyen nagyon nagy kontrasztban, nagyon nagy ellentétben ezek az időszakok. Egy festményt is szeretnék nektek mutatni, egy Peter Bruegel nevű festőtől. Egy piacteret láttok, ahol különböző emberek olyan, mintha ebben a nagy színes kavalkádban kicsit összevesznének egymással. A jókedv, a vidámság és a templomi, istentiszteleti, böjti lét itt úgy van ábrázolva, úgy festette nekünk a festő, hogy ezek ellentétben vannak egymással. És nagyon sokszor így érezzük a mai életünkben is, de azt szeretném nektek mondani, hogy ha az ember őszinte, és bármit is csinál, tiszta szívből csinálja,
akkor rá fog jönni arra, hogy férhet el minden szépen egymás mellett az életünkben. Isten pedig velünk van, hozzá mindig mehetünk, bocsánatot kérhetünk, ha valami nem sikerül, és ő meghallgat minket, megbocsát nekünk, és segít bennünket, hogy legközelebb jobban csinálhassuk. Amen. Tegyük össze a kezünket, hajtsuk meg a fejünket, imádkozzunk. Mennyei Atyánk, köszönjük, hogy lehetőséget adsz nekünk örülni, boldognak lenni, feltöltődni, együtt egymással jókedvűnek lenni, és köszönjük, hogy azt is megmutatod, hogy vannak időszakok, amikor jobb kicsit csendben lenni, magunkba fordulni, lehet, hogy jó egy kis időre lemondani dolgokról. Így föl tudunk készülni arra az örömhírre, ami húsvétkor vár bennünket. Kérjünk téged a körülöttünk lévő világért, a betegség, a járvány elleni küzdelemért, hogy minél előbb visszaállhasson az életünk, találkozhassunk a szeretteinkkel, a barátainkkal, és a gyülekezettel. Újra eljöhessünk a templomba, Isten tiszteletre, hogy itt együtt imádkozzunk, énekeljünk, játszunk, együtt legyünk a te igéd körül. Kérünk téged, vigyázz ránk, és segíts bennünket őszintének lenni, és úgy élni, ahogyan az neked kedves, és másoknak hasznára van. A Jézustól tanult imádsággal együtt így imádkozunk hozzád. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Isten áldjon meg és őrizzen benneteket, adjon nektek őszinte szívet és szeretetet. Amen. A záró énekünk az Annyi mindent hordozunk a világban című ének lesz, és ezen a szuper kis zongorán fogom eljátszani nektek, az előző 2 éneket is ezen játszottam, amit nemrég kapott a gyülekezetünk ajándékba, és már ő is alig várja, hogy elgyertek és együtt énekelhessünk élőben ezzel a zongorával. Szívünk terhekkel
erős vár a mi Istenünk.